Sziasztok, én Peti vagyok, és nemrég fejeztem be az Alan Wake végigjátszásomat, viszont van ennek a játéknak egy folytatása, Alan Wake's American Nightmare névre hallgat. Mivel tetszett az első rész, és úgy gondoltam, hogy akkor végigjátszom ezt is. Szóval üdvözlök itt mindenkit, ez itt az Alan Wake's American Nightmare végigjátszásom első része. Két játékmód van itt, van az arcade akció, meg a történetmód, de én a történetmódot fogom végigjátszani. És ahogy látható, készült magyarítás a játékhoz, ez Steamen van meg ez a játék is, és a Steamen is elérhető magyar nyelv a játékhoz, úgyhogy köszönöm a készítőknek, vágjunk is bele a történetmódba, indítsunk egy újat. Kíváncsi vagyok, össze lesz-e foglalva az első rész, a története, vagy hogy vágunk bele itt. Valahol Arizonában vagyunk. Motel. Barry, az egyik barátunk. Night Springs. Night Springs. Alan Wake írta. Fájnk, akkor készítettek egy filmet magáról, vagy egy történet? Ez az élő szereplés. Wow. He is chasing a dangerous quarry. The Herald of Darkness. His evil doppelganger. Konosz hasonmása, tényleg ez benne volt az első Scratch. Első részben is Mr. Scratch. I'll catch you eventually! Maybe. But what are you gonna do then? By then I'll have had my hands on everything you love. Wow. Elég komolyan el lett készítve ez. De akkor most... Ez akkor Barry nézi a Night Springs nevű sorozatot, vagy egy filmet, és akkor mi meg ez végig játszik majd, mi? Ezért az Alan Wake-nek a rémáma. Harcolni kell egy döntő csatában. Night Springs-ben. És akkor már itt vagyunk játékban. Na jó, akkor kezdjük a játékot. Körülnézés, mozgás. Oké, ezt tudjuk, vegyük fel a zsemblámpát. Meg is vagyunk, aztán nézzük ezt a sorozatot, hogy mi a helyzet. Már jönnek a tárgyak felé. Gondolom azokra majd rávilágítunk. Úgy, ahogy ez volt is. Ja, nem felénk jönnek, csak akadály. Fény felerősítése, jobb a gérgom. Oké. Okay. Aztán ugyanúgy van elem. Akkor majd szerezni kell. Itt nézzük csak. A pisztoly, amit világított. Vagy hát látható volt, nem világított a pisztoly. Nem kell is, ahogy látom. Erősítsük fel. Így. Aztán most már le lehet szedni. Megszállottat. Megint olyan lesz, mi? Ja. Olyan bizony. Wow, már is érkezni. Na, nagyobb emberkék is. Hagyjuk el a kanyont. Oké. In another life, the man was a writer. He still practices that art. Író volt. But the violent currents that brought him here have scattered the pages. Szétszórta a lapokat, amelyeket írt. Ja, igen, megint. Fel is vettem most is egyet, nézzük meg ezt a kéziratot. Alan Wake az író. And I'm a writer. I didn't become one overnight. Like most writers. Ez most jobban meg van csinálva. Nekünk kellett elolvasni. Then I got lucky and here is a staff writer. Csak egy szöveg volt az Alan Wake-ben, de itt meg úgy szépen végigmutatja azt a lapot. Na, érdekes. Azokat is úgy olvasgattam, sok mindenre rá lehet jönni, így a történetet kiegészíti. Ugye mennyit megtalálok, azt úgy megnézem legalább a címét, hogy mi az. Fedez fel a motelt. De ez ugyanaz a motel, ahol Barry volt? Akkor oda megyünk.
space itself has been pierced, and from dark depths comes a flow of monsters. The man recognizes the hand of his evil double in this. He knows he must put an end to this madness. Most a gonosz hason más. Ez itt a nagy gonosz. Mennyien érkeznek? Talénk? Mit most meneküljünk, nem? Hát onnan jönnek a végtelenségig. Az elfutás a legjobb választás. Jól megvilágított helyeken menedéket lehet találni. Hát ez így van. Úgyhogy tartsuk rajta a shiftet. Hát ennyire tud szaladni. Menjünk oda. Motelhez. El is fáradt. Jön mögöttünk. Itt lőszer. Ott is gyorsan vegyük el. Ebből egy puska is ott van. A sörétes. Pump action. Wow. Már jönnek. Gyorsan ide jön. G használod a fegyvert választ. Nem a G-vel, hanem itt a számokkal szerintem. Na, itt már nyugi van. Éles fény által formált menedék felgyógyít. És őket is legyőzi, vagy hát elriassza. Oh, de eddig tartott! Itt mi lesz? Kézirat rejtett lapjának megtalálása. Nyisd fel a fegyverládákat. Csak kézirat lapokkal lehet kinyitni? Három kézirat lap szükséges. Nézd át a garást. Nézzük meg akkor, ha? Oké, okay, achievement feloldva. Jó napot! Mi eljutottunk már is a motelhez. Hey, it's you! There. You remember me, right? Emma? Emma Sloan? I think you might have something that belongs to me. Kézirotlap. Typewritten page? Az, jó. Yeah, that's weird. I did find a page like that. I don't even know where it came from. It was all this weird stuff about the oil derrick and a satellite. Yes, that's what I'm looking for. Oh, well, I don't know how you knew I had it, but I guess it's yours. Listen, what's this all about? There are these really creepy guys hanging around the oil derrick. There's something really weird about them. They're dangerous. I'm gonna deal with them. Try to stay out of their sight, okay? And stay in the light. They hate the light. Valójában még sosem találkoztam. You should know that we haven't actually met before. Wow. Sure we have, Mr. Wake. Remember you stayed. Itt maradtam a motelben, az mikor volt? The guy you're talking about just looks like me, even if he uses my name. Úgy néz ki. Ja igen, a másik fele vagy micsoda. Új valóság a műhold. Hát kihagytunk néhány lapot. Hát ez úrótorony. Tényleg jól mondta ez a hölgy, hogy arról beszél. Találd meg a három tárgyat valóság átírásához. Custom engineered to destroy the dark portal. Na jó, hát menjünk, az itt lesz, közelbe vagy messzire kell mennünk itt. Mert ott van a bal felső sarokban egy radar. Itt villog valami. Nem tudom, hogy mennyire messzire kell. Hát csak, itt egy kéziratlap. Jó, ez már akkor a harmadik, ki tudom nyitni azt a ládát akkor. Itt egy tévé. Villog. Be lehet kapcsolni. Oh, hell. This isn't gonna be good. Wow. Ez a hason más, mi? Mr. Scratch. I'm sorry, I'm not very good with gadgets. Ha, valaki ott sír mellette, vagy mi a helyzet? Túszul egyet valaki. De az is élő szereplő, és milyen kemény már. Ja, ott van valaki. I'll be right with you. I just gotta do this one thing. Mit akar csinálni? I like it quiet. Na jó, ezt én megnézem. Kíváncsi vagyok, hogy itt most mit mond, vagy ez... Mit a helyzet? Ja, miért történik mindez? Miért csinálja? Why am I so hell-bent on ruining your life? You're crapping my style. Zavarod a stílusom, pénzt hírni. Most ez a gond. I do. I'm getting all the things you never had the balls to go for. Having more fun too. Azért olyanokat nem akart szerintem sose csinálni jelen még. Kis térkép a képernyő bal felső sarkán mutatja feladatokat, lőszörös szekrények menedékek helyét is jelzi. Villogó kérdőjelek a rejtett lapot. Na, hát az király. A rejtett lapot is jelzi majd. Mi jövünk ide, itt van egy tárgy.
Mi az a csönd itt? Wow! Vigyázz! Aha. És egyszer hány jönnek most? Már hárma. Megvédik akkor itt a tárgyukat. Állj, sheriff! Felak ezekkel. Jó. Ezt szedtük, és mi kell? Ez kellene? Szelep? Jó, az megvan. Valóság átírásához kell még két tárgyat szerezni. Hát ez érdekesnek hangzik, hogy akkor ez most egy sorozat, vagy egy film, és akkor a valóságot át tudjuk majd írni, ha megszerezzük ezeket. Na, a kérdőjel éppen hogy látszik a halványa. Mikor arra nézek, és akkor látszik a kéziratlap. Na, a címe mi lesz? Ördög a részletekben lakozik. Bezárom, akkor folytatja a felolvasást? Sajnos nem, de nem baj. A lényeg az, hogy... hogy megtaláltuk itt. Itt vissza. Wow! Már nagyobb emberkék is jönnek. Ketté szakította magát. Wow! Hó, de hány felé fogja még? Oszta utat így. És az is kettő. Lőszerem el fog fogyni, hát. Megszerzem még ezt a tárgyat, szerintem visszafelé majd útba esik az a láda. És akkor fel tudom venni majd. Hopsz, ja, mondjuk ott is van valamilyen fegyver. Sörétest lecserélem gépkarabélyra. Mondjuk automata az lehet jobb lesz. CD felvétele. Ez volt a második tárgy. Lőszer a pisztolyba. Rendben. Ez nem rossz a karabé, az... ez lehet távolabbra jó lesz. Meglátjuk még milyen fegyverek lehetnek itt nálunk. Jól, akkor van még lőszer, mondjuk így se túl sok. Azért legalább valami. Azt a járgányt lehet használni mondjuk. Nagyon világít itt rá. Mert az első részben lehetett autót irányítani. Ellenőrzőpont, vegyük fel itt a lőszert. Karabé, jelzőpisztoly. Ah. Megint lőszer, gondolom akkor nem lehet irányítani. Jó, jelzőpisztoly is van. Sőt, most már van bőven. Ja, várj csak, nem szaladok el. Most már van bőven, akkor lőszerünk. A CD, a szelep, ezek hogy kapcsolódnak össze ezek a tárgyak? Itt mi a kamion? Oh! Tetejéről is ugranak le. Csak még erősíteni kell itt. Jó. Rólad már levettem a sötétséget. Meg vagyunk. Akkumulátor. Meg van mind a három. Üres volt, fel kell tölteni. Az már. Beszélj Emmával. Oké. Okay. Emma, remélem nem történt baja, mert már azért elég közel voltak itt a gonoszok, de szerintem itt elég nagy a fény ahhoz, hogy ide ne jöjjön be semmi. Ja, tényleg ki tudom nyitni most már ezt. Gépfegyver feloldás. A pisztolyt le tudom cserélni. Na, ez igen. Ez kellett volna még az első részben is. Valami gyorsabb fegyver. Ott is csillog-villog valami. Jó, itt van tele lőszerre. Wow. Lőszer és elemek feltöltése. 10 elem van nálam, teljes lőszerkészlet. Mondjuk a jelzőpisztolyban nincsen, de hát az úgyis sok nagy bosszokra kellene. Na jó. Töltsük fel akkor az aksit, azt mondja, nem probléma. És meg is van. Kész. Nem tudom, mi fog legközelebb történni. Az emlékeim ködösek. Menjünk az olajmezőre, a valóság átirány. Most megint. Ne felejtsd el meglátogatni a lőszeres szekrényt. Most voltam ott, de várj, csak egy kérdőjelet láttam, mintha ott világított volna. A radaron éppen rápillantottam is. Erre? Ide fent? Pedig itt van a kérdőjel szembe vele. Oda be... ja, ott bent! Most szerintem itt a hátsó ajtó. Talán be tudok jönni. Vagy csak az az egy ajtó van ott? Már ezt észrevettem. Szeretném megszerezni. Már itt tényleg rátaláltam. De hát azt az ajtót nem írta, hogy ki nyithatná. Vagy rosszul vettem észre. Nem ír semmit. Ha lövök rá, az sem. Ez az ajtó, ez sem nyitható. Ez most komoly?
Na jó van, hát ha nem, akkor nem. Nézzük itt mi van. Rádiót is be lehet kapcsolni, ott is hallhatunk valami infót. Újra itt vagyunk. Ja, műsor házigazdája. Oké. Ez pedig újra töltődik ezek szerint. Jól van, akkor újra lehet majd lőszert szerezni. Illetve elemeket, szóval használhatom azért nyugodtabban. Jó, akkor menjünk az olajmezőre. A fúrótoronyhoz, vagy merre? Pontosan. Messzebb lesz, úgy gondolom. Ez lesz az a hely, ahol vannak szerintem majd a ellenfelek, ahonnan érkeztek. Most már nem menekülünk, ha itt jönnek. Na csak shift-tel kikerültem a támadást, shift megindulásával, de erre gondoltam, hogy ezt felrobbantjuk így. Oké, okay, ez már komolyabb. Jó, itt láttam csillogni lőszer. Revolverrel le lehet cserélni. Azt nem szeretném, jó ez a... Habár mondjuk... Oké, okay, ez gyorsan lő sokat. Nem érdemes lenne erre volna. Ó! Álljon meg! Na megint a kikerülés. Jó lesz. Le tudjuk így darálni. Már csak ott van mögötte. Ezt robbantjuk fel. Jó. Ki is annyi. Jó irányba jövök. Itt kell felfelé menni. Akkor jó lesz így. Hopsz. Megvan a három. Tisztíts meg az olajmezét az ellenségektől. Rendben. Ezek az osztódók, igaz? Wow. Nem szeretik a fényt és osztódnak. Akkor csak lőjük le őket. És ha nem világítok rájuk, nem osztódnak. Jó, azt hiszem így már tiszta a terep. Ops. Nagyon fekete ködös volt ez. Ide mi kell? A rádió. Kézirat. Állíts be a helyszínt a kézirat szerint. A kerék a helyén volt, az olaj ömlött, akkumulátor csatlakoztató volt, a fények pislogtak, Magnó CD-t játszotta. Wow! Király. Akkor a CD-t oda tesszük. Akkor... Ez eddig meg az a... Ó, ez ismerős a zene. De nem tudom melyik játékból. Oké, okay, hát itt jelölve van amúgy nekem. Szelep. Hogy hova kell elhelyezni. És még ide kell akkor az akkumulátort elhelyezni. Figyelmeztető fények váltása. Így, oké. Okay. Annó CD, fények pislogta. Ez így most na, jó, na. Szelepen kell még állítani valami. Nézzük, olaj megnyitása, tényleg az olaj csöpögött. Akkor ezt tegyük meg. Oké. Okay. Beálltottam a helyszínt. A műhold, tényleg amiről írt. Wow, mi folyik a... Ha. Ő zenére, ez így király. Most már menekülni kell, jaj. Vagy nem? Oké, okay, achievement feloldva. Jó, meneküljünk. Bizony a pusztítás elől. Így nem lesz jó. Ó, bizony. Mondom, itt erre kerülünk. Jó. Oké, menjünk Emmához. Na, ő mit fog szólni ehhez? És tényleg itt van az a műhold. Ide leesett. Érdekes. Ellenőrző pont elérve. Hú. Oké, szóval... Egy pillanat. Itt ilyen sötét. És mi ez a hang? Ez mi? Valaki bántja? Wow! Be akarnak törni! Itt vagyok. Wow! Hely! Szedjük le! Támadókat! Ennyi? És lőszerem. Gyorsan nyisd ki, vegyél lőszert! Ja, jönnek, látom!
Bőven. Hány? Egy van abban csak. Egy lövés. Ez kevés. Téged megállítunk. Gyerünk. Oké. Okay. Jó. Puska nem rossz. Mi van rajta sötétség? Nekem van, mint egy bika. Ja. Oké. Okay. Utolsó, jók vagyunk. Gyere, hol vagy? Kinyitottak. Ja, jó, ott van. You're safe. I need you to tell me what you know about him. The guy who looks like me. There was a party in one of the rooms. It was pretty wild. I'm not sure which room it was in. You didn't attend. I know. Valamelyik szobába, itt a motelnél. That way out of hand. Anyway, I heard that he went to the diner and there was a fight. Étkezében verekedés. Maybe you could find out more from there. I got some keys that you could maybe use. You just happen to have the keys, huh? Fine. I'll take a look. Stay here. Like hell. I'm getting out of here as soon as you leave so I could close up this place and go home. You really want to stay here in the light? Hát itt most nem volt fény amúgy, úgyhogy nem lepődöm meg, hogy elmegy. Utasd át. Itt közelít. Jól van? Kérdezzük meg azért. Nem nagyon. Thanks for the help. Were those the... What do you call them? Megszállottak voltak, igen. What are they? It's complicated. Bonyolult. El kell pusztítani a fúrótornyot. Az egész helyet megszállják. Hú, na jó van, jól kezdődik ez a kis kaland. Akkor Emmával találkoztunk, megismerkedtünk és már itt a vége. Na jó van, Emma, akkor csak maradjon itt. Itt csillog-villog valami. Szög belövő. A gépfegyver most cseréljem lesz. Hát ezt ki kell próbálnom. Na jó. Maradjon itt, semmi baj nem lesz, oké? Okay? Megnézem az étkezőt, minden rendben lesz, jövök vissza, aztán együtt mehetünk. Ahova gondolja. Oké, okay, na nézzük csak. Az étkező, hát akkor menjünk itt a dinerre, abból is már nem is világít a teljes betű. Vagy hát az egyik oldalt az I betű világít, itt a D betű világít. Megfordulott a D, nem világít, csak az I betű. De, de amúgy elég jó. Its existence is one of rage and hostility, and its very presence is micsoda pancake, jaj, nem is rokkó, most nyilván. Palacsintán! Óvatosan. Azt a palacsintát én megkóstolom. Hát nem, hát... Na, hát azt hittem, hogy ez csak úgy leesik. Pedig így működik, Sikerül. Az el is tűnt. Melyek szerintem felgyógyulok, már arra gondoltam, csak legulul, aztán kész. De nem. Na, kutassuk át, de hol van itt a... Bejárni ott középen, be tudom menni. Éppen, főbejárni. Itt is villog valami, jelőszer. Még fákja. Ej! Nem volt rossz. G-vel használtam a fákját, vagy a villanógránátot. Ja, igen, attól függ, hogy melyik van nálam, meg kiválasztva. Na, haló. Hát persze, miért nem lenne zárva? Menjünk a hátsó bejárathoz. Aztán... Ott is villog valami. Az is fákja lesz. Az a nagy kő, az ittem valamilyen ellenfél. Kettő is. Jó, itt nincs bejárat. Itt egy ajtó. Akkor jövünk. Ez már... Itt se tudok be... Itt egy kérdőjel a... Jaj, egy kézirat. Nézzük meg. Ez mi lesz? Túl sok láb. Hűha. Remélem nem valami nagy szörnyeteknek van túl sok lába. De hogy menjünk be? Az zárva volt. Elől. Hátul ide jöttem. Az is zárva volt. Ó. Akkor most mégis nyitva volt? Furcsa. Szóval be tudtam jönni. The scene traces a silence. A callous night snack. Szoba kulcs. A key left carelessly behind. The man recognizes the enemy's handiwork. I think these are keys for the motel rooms. Motel szobákat kell akkor átvizsgálni, amit láttunk abban a tévében.
az nagyon egy motel szobának tűnt. Úgyhogy szerintem most akkor elkapjuk azt a asommást, Mr. Scratchet. Ott a radaron három csillagú is volt. Emma. Ugye nem szállta meg a sötétség. A szegény nem tudott elmenekülni. Emma Sloane, an innocent victim of his ártatlan áldozat. More collateral damage in the ongoing war. Már nem volt ott fény. Gyorsan megyek, hát meg tudom menteni. Wow! Már itt jön meg felé. Szök belőle. Ilyen hangja van. Hát te nagyon sebez amúgy, vagy nem tudom. Én célzok annyira rosszul. Jó, ez is ilyen gyors. Ja, oké, most már értem. Jó, nézzük meg ezt az Emmát, hát ha tudok segíteni. Halló? Kocsi itt van. Miért nem hallgatott rám? Hát szerintem hallgatott és itt maradt. Wow! Hol van az én elemlámpám egyébként? Jó. Hát ez így nem lesz jó. Elfogy a lőszerem, hát annyit kell lövöldözni. Jó. Ezt felvettük. Jöjjünk akkor. Be tudok jönni ebbe. Ja igen, ezt nem tudtam kinyitni. Kinyitotta. Itt van egy kéziratlap. Nézzük, ez miről szól. Torz tükör. Oké. Okay. Saját arcom nézett vissza a tévéből. Ez már megvolt. Ez megtörtént. Tovább tudunk menni. Nem, ez üres. Akkor itt csak ez a kéziratlap volt. Rendben. Van itt is egy motelszoba. Nézzük ezt. Kinyit, és utána tudunk bemenni. Ez lesz az. Ez lesz az. Michael Farabee. Dead. Halott, megkínzott. Observatórium. A slim lead. Halványom. Solid enough. It stirs something deep in his mind. Rendben. He knows where to go. Kell menni. Observatórium kulcsok. Megvan. És akkor tudjuk, hogy merre kell tovább menni. The observatory, hot on the heels of the Herald of Darkness, the champion of light forges on to see the stars. És így van vége, akkor ez az első része. Tehát az observatórium Arizonában. An observatory, a place for a man to witness the magnificence of the universe. Az univerzum csodái. Megvizsgálhatjuk. Fénybajnoka, egy fegyvert keres. A kocsival jöttünk ide. Rendben van. Oké, megérkeztünk az observatóriumba, akkor lezárhatjuk az első kis részét a játékunknak. Innen fogjuk folytatni, találkozunk legközelebb.